我不知道戴金帽子，真的不知道戴金帽子。Todos já comprovaram com a sua autonomia? Achei. Todos já comprovaram com a sua autonomia? Olha aí. Vai cá, por mim, quero saber. Dá uma mensagem a este filme. É o Zé. Hardcore, né? Não, mas é imundo hoje. É foda. Ou seja, nada de tomar água, acho que eu sou muito com o Zé. Que outra filme? Nada de tomar água, acho que eu sou muito. Meu, minha. Tu ainda queres que és? Dá a favor de quem? Mesmo era isso aqui. Não, por agora dá muito choro. Corta um boludo, olha.
Isten játszotta egy kopott zongorát. Hogy? Akinek nótája nincsen, annak szíve sincs. Ha nem hiszel a nótába, szíved betekint. Lesz egy fiú, kinek nevét titkolni fogod. És ahol van senki se lehet, meg is sivatod. Mert akinek nótája nincsen, annak szíve sincs. Ha nem hiszel a nótába, szíved betekint. Lesz egy fiú, kinek nevét titkolni fogod. És ahol van senki se lehet, meg is sivatod. Én is kell, hogy túl sokáig élni, bízni, hogy te.